Szeretettel üdvözlök mindenkit az első YouTube-os videómnál, melyben egy kisebb fajta bemutatkozást, illetve a videóban szerepel még, hogy hogyan kerülnek majd fel a videók a csatornámra. Először is kezdem a bemutatkozással, ugye? A nevem GetLogic, és Western Platina 3-ban helyezkedem el. Ez a GetLogic név nem a lolos nevem. Továbbá a kedvenc karakterem Rengar, és a legtöbb videóban vele fogok játszani. Nos, hát akkor a videókra kitérve. Én úgy gondoltam, hogy azt szeretném elmutatni a többségben, hogy hogyan lehet kijutni Silverből, illetve Goldból egy nyár alatt, és milyen karakterekkel. Naponta fogok videókat csinálni, illetve feltenni a ranked játékaimról, de 2-3 naponta egy-egy fangame-ről, fangame-et is, ami inkább a szórakoztatásra és semmint a komoly játékért kerülnek fel. Esetleg, ha valamilyen promotionben vagyok, akkor annak a meccsek közül az utolsót rakom fel, illetve amelyikkel feljebb lépek. Ez alatt azt értem, ha 2-ből 1-be lépek, akkor vagy a harmadik, vagy a második videó kerül fel. Nem csak a győztes meccsek, hanem ugyanúgy a vesztes játékok is felkerülnek majd a csatornámra, mellyel azt szeretném éreztetni, hogy nem lehet mindig nyerni, illetve ha vesztés állunk, akkor sem kell mindig feladni, hanem küzdeni kell érte, és hogy nálunk is lehetnek sokkal jobbak. Az összes videót a kis akkuntomról fogom játszani, melynek neve Black Hawk Down. Ezt a karaktert fogom kihúzni Silverből, illetve Goldból. Az első videóm normál draft játékokról fognak szólni, melyek a bemutatom, hogy hogyan játszok, a saját játékstílusomat, illetve valamint a beszéd és kommunikálás is, kommentálási stílusomat, látom, már bele is keveredtem. A legtöbb videómnál ott lesz a runa, illetve masterizer szállítás, melyet az adott játékban használok. Mivel ezek lesznek az első videóm, ezért én is szeretnék egy kis segítséget kérni, ugye ez egy oda-vissza dolog. Segítséget kérni, hogy ha esetleg valami nem tetszik, vagy lehetne jobb is az adott dolog, akkor arról én szeretnék segítséget kérni, és ezt a videó alatti kommentálásoknál fogadom, és megfogadom ezeket a tanácsokat. Továbbá, ha valamilyen segítségetek van, például introt készítetek nekem, azt is nagyon szívesen megköszönöm, és tök jó lenne, mert introt nem tudok készíteni. Cserébe az adott embernek készítek esetleg egy stream overlay-t, ha streamel, vagy esetleg bármi más szívesen, de vagy behívom videóba, vagy valamibe, vagy bejelölöm lolom, vagy nem tudom, csak introt azt nem tudok csinálni. Nem tudom, valahogy nem jön össze. Egyelőre most ennyi lett volna a bemutatkozás, meg ez a kisebb fajta bejelentés. Továbbá... Hát a videóimban ugye lore-ról fogok beszélni, de ha van esetleg más játékkal való kérésetek, szívesen fogadom, meghallgatom, kipróbálom. Ha esetleg többen kérik, akkor esetleg arról is készítek gameplayt, végigjátszást. Például lehet, hogy készítek majd BF3-as végigjátszást, Black Ops-os, nagyon sok fajta játékról lehet. Semmilyen fajta játékot nem tagadok meg, tehát lesznek ilyen hülye játékok is föltöltve, amik inkább azért mennek, hogy szórakoztassak. Szóval ezek lesznek. Nos, hát egyelőre ennyit szerettem volna. Köszönöm szépen, hogyha megnézitek ezt a videót, és remélem, hogy a továbbiakban is nézni fogjátok a videóimat. Találkozunk a következő videóban, és egyelőre ennyi volt. Köszönöm. Sziasztok!